Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szexárd. www.s+cstudio.hu. Foglalkoztatás kiemelkedő helyen szerepel Tolna megye. Szociális tűzifa, Tolna megyében 78 kis településnek jut a 120 milliós támogatásból. Korai sötétedés, érdemes jobban vigyázni a betörőkkel. Új szabály, nem élhetnek közterületen a hajléktalanok. A Tolnatáj Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Tolna megye országos szinten is kiemelkedő teljesítményt nyújt a munkanélküliség felszámolása tekintetében, erről beszélt a pénzügyminisztérium szakértője Szexárdon. Az eredményben jelentős szerep jut annak a foglalkoztatási paktumnak, aminek a kapcsán most megrendezték a konferenciát. A politikai döntéshozók évek óta kiemelt célnak tekintik, hogy minél több új munkahely jöjjön létre. Ez nem csak országos szinten fontos, hanem a regionális gazdasági fellendülésnek is ez az egyik alapja. Ezt mondta Tolna megye főjegyzője a foglalkoztatási paktum kapcsán. A Tolna megyei foglalkoztatási paktumot a megyei önkormányzat vezetésével 2 éve hozták létre. Mostanra 30 tagja van a szövetségnek. Az alapítók mellett a kormányhivatal, önkormányzatok, vállalkozások fogtak össze, hogy javítsanak a foglalkoztatási mutatókon Tolna megyében, hogy így reagáljanak az egyre szorítóbb munkaerőhiányra. Hogyha valaki nyitott szemmel jár és hallgatja a híreket, akkor láthatja és hallhatja, hogy van már olyan kereskedelmi áruházlánc, aki foglalkoztat már részmunkaidőbe embereket, és egy vagy két órára is van lehetőség a munkavállalónak másodállásban munkát vállalni. Éppen ezért mérsékelve ezáltal a munkaerőhiányt, és bevonva azokat az embereket, akik további foglalkoztatásra vállalkoznak. Horváth Kálmán Tolna megye kormány megbízottja arról beszélt, hogy a kormánynak az a 2010-ben tett vállalása, miszerint 10 év alatt 1 millió új munkahelyet hozzanak létre, jó úton halad, részben az országban létrejött foglalkoztatási paktumoknak köszönhetően. Már ott tartunk, hogy a reprodukciós képességünk 1,6% környékére emelkedett, ami azt gondolom, hogy megsüvegelendő, különösen akkor, hogyha leszámítva a migrációt, azt látjuk, hogy Európában a fejlettségi hatalmak esetében ez nem mondható el. Tolna megye országosan is kiemelkedő területnek számít a munkanélküliség ellen tett intézkedéseket tekintve. Az országnak ezen a részén mindössze a munkaképes lakosságnak 2,2%-a nem dolgozik, míg például Borsodban ez a száma 8%-hoz közelít. Erről beszélt a pénzügyminisztérium főosztályvezetője. A szakember emlékeztetett arra is, hogy a foglalkoztatottság növekedésében jelentős szerephez jutottak az állami támogatással megvalósult beruházások. A kormányzati intézkedések hatására ugye 2013-tól ez a tartós növekedés a gazdaságfejlesztés területén elkezdődött, és azóta is töretlen, és szeretnénk kiemelni, hogy a gazdaságfejlesztés és élénkítésre a kormányzat az uniós források 60%-át használja fel. A foglalkoztatási paktumnak köszönhetően már több százan tudtak elhelyezkedni Tolna megyében. Tovább csökken a Duna vízszintje, és a vízügy szerint nem is várható, hogy megáll az apadás. Az alacsony vízszint rekordja már megdőlt Adonyban, Dunaújvárosban, Dunaföldváron, Pakson és Domboriban is. Ez várható csütörtökön Bajánál és Mohácsnál. Az alacsony vízállás nem okoz problémát a vízminőségben, viszont a hajózást érinti. Szerdán hajnalban megtiltották a teherhajóknak a folyón való közlekedést. A kormány döntése nyomán a belügyminisztérium mintegy 1 milliárd forinttal megemelte a téli tűzifa vásárlásához kapcsolódó szociális támogatás összegét. A szociális tűzifa programra az 5000 lakosnál kisebb települések pályázhattak, Tolna megyére 120,5 millió forint jut. Országosan mintegy 4 milliárd forint volt a támogatás összege, ezt emelték meg most 1 milliárd forinttal. Az önkormányzatoknak lehetőségük lesz, hogy jövő év februárjáig éljenek a támogatással. Tolna megyében 78 település érintett, és összesen valamivel több, mint 120 millió forint jut a megyére. A segítséget fában kapják meg az érintettek. Bátára 2,2 millió forint jut. Hát maximálisan ugye 182 erdei köbmétert igényelhettünk, ennyit is kértünk, és 116 erdei köbméter kemény lombos tuzifára kaptunk lehetőséget. Ez körülbelül olyan 100-110 embernek az egy köbméter körüli
tűzifával való ellátására elegendő. A település önkormányzata fontosnak tartja az öngondoskodás elvét, így a szociális ellátásból eredő tüzelőanyagot csupán segítségként értelmezi, ezért a fűtési szezon vége felé február környékén osztják majd szét a tüzelőt. Vannak olyan emberek, akiknél ez a támogatási forma hát úgy csapódik le, vagy azt vonják le belőle, hogy az állam kötelezettséget vállalt arra, hogy a szociálisan rászorultakat ingyenesen ellássa téli tüzelővel. Most ez a támogatási forma nem erről szól. Én meg tudom azt erősíteni, mert az alaptörvényben is benne van, hogy helye van az öngondoskodásnak a magyar emberek életében. Faddon is sorban állás lesz a tüzelőért, és így sem kaphat mindenki. Fülöp János polgármester azt mondja, ha elfogy a fa, vonalat kell húzni, aki ez alatt van, annak nem jut a támogatásból. Szerintem egy 100 fő körülbelül lesz az, aki jogosult rá, de nem tud kapni, mert nincs annyi. A település 4 millió forintnyi tüzelőtámogatást kapott. A polgármester azt mondja, jobban szeretné, ha az adóerőt képességben állnának a megye élén, mint szociális rászorultságban. 376 köbméterre vagyunk jogosultak, ugye az önkormányzat 1-3-4 köbméterig adhat egy családnak. Mi az elmúlt évek gyakorlata alapján azt választottuk, hogy 1 köbmétert adunk, hogy minél több rászoruló kaphasson. 270 köbméter fát kaptunk, gyakorlatilag ez 4 millió forintos támogatást jelent. Ez az önkormányzatnak még ugye hozzá kell 1-2 millió forintot tenni, mert ugye ezt a fát ide is kell hozzuk, valószínűleg ugye a Gemencből, és ki is kell vigyük, akik kapnak majd fát. Mindkét településen elhangzott, a segítség olyan feszültségeket gerjeszt, amit nehéz kezelni, mert a rászorulók jelentős része nem a törvényi előírások szerint értelmezi a támogatást, így állandó elégedetlenség lengi körül az intézkedést. Halálos baleset történt Tolna megyében szerda kora reggel, nem volt féknyom sem vadállatokra utaló nyomok, így valószínűleg elaludhatott az a 26 éves romhányi sofőr, aki Bölcske irányából tartott Dunaföldvár felé, ám fának csapódott autójával. A férfi olyan súlyos sérüléseket szenvedett, hogy a helyszínen életét vesztette. A reggeli órákban, 5 óra környékén egy 26 éves férfi közlekedett Bölcske irányából, Dunaföldvár irányából az 51-11-es számú úton, amikor eddig ismeretlen okból letért az úttestről, és az úttest melletti jobboldali útpatka mellett lévő fának ütközött. A férfi a baleset során olyan súlyos sérüléseket szenvedett, hogy a helyszínen életét vesztette, a mentő munkatársai már az életét nem tudták megmenteni. A baleset körülményeit a Paksi rendőrkapitányság közlekedésrendészeti osztálya fogja vizsgálni. Senki nem akarja, hogy betörjenek az intim szférájába, turkáljanak a gyermekei ruhái között, elvigyék spórolt pénzét, márpedig a korai sötétedés időszakában megszaporodnak a lakásbetörések. Megfelelő biztonsági zárral ellátott ajtóval, hangjelzést kiadó ajtókkal, mozgásérzékelőkkel, időzített lámpákkal, kamerákkal és legfőképpen tudatos közösségi média jelenléttel sokat tehetünk, hogy ezt elkerüljük, hívja fel a Tolna megyei rendőrfőkapitányság a figyelmet. Ez így működik. Ilyen hangot ad ki a kifejezetten betörők ellen kifejlesztett ajtóék, de más hatásos biztonságtechnikai eszközökkel is elkerülhető a lakásbetörés, mondja Huszti Gábor, a Tolna megyei rendőrfőkapitányság bűnmegelőzési alosztályvezetője. Különösen a korai sötétedés időszakában van ennek jelentősége, amikor könnyedén ki lehet figyelni, hogy ki nem tartózkodik otthon. Nagyon fontos az, hogy legyenek megfelelő technikai eszközök, mozgásérzékelők, esetleg kamera, de időnként azt is érdemes átgondolni, hogy megfelelő minőségű még az ajtón a zár, vagy a nyílászárok megfelelő állapotban vannak-e. Ezen kívül vannak személyi feltételei is a biztonságnak, érdemes jóba lenni a szomszédokkal. A rendőrök tapasztalatai szerint a betörők azokba a házakba mennek be elsősorban, ahol a lakástulajdonosok nem gondoskodtak a vagyonbiztonságukról, és nem beszélték meg családtagjaikkal, szomszédjaikkal, hogy ürítsék ki a postaládájukat, lapátolják el a havat a házuk elől, míg elutaznak. Szintén nem tanácsos közösségi médiában világgá kürtölni azt, hogy elutaztunk, ahogy a vagyontárgyainkról sem szabad felrakni képeket. Ha elmegyünk több napra onnan, akkor intézkedjünk arra, hogy a hozzátartozó, szomszéd, rokon, barát
egyrészt a kukát vigye be, másrészt pedig a postaládát ürítse ki. Ez ugye nyáron is mindig elhangzik, télen is nagyon fontos. A szomszédokkal egyébként jó dolog jó kapcsolatot ápolni, hiszen hogyha valaki idegen van az ingatlanunk környékén, és megkérdezik tőlük, már akkor egy olyan hatást tudnak látni, hogy ők nem fognak oda menni. És nem csak az elkövetéskor, hanem ezek a betörők általában azért felmérik a terepet. Évről évre egyre kevesebb lakásbetörés történik. 2015 és 2017 között mintegy 40%-kal csökkent a lakásbetörések száma Tolna megyében. Hétfőn életbe lépett az új szabályozás csomag, amely tiltja, hogy valaki az utcán éljen életvitelszerűen. A szabálysértési törvénybe csomagolt új jogszabály szerint az egész országban tilos lesz a közterületeken huzamosabb ideig tartózkodniuk a hajléktalanoknak. Ha mégis így tesznek, szabálysértést követnek el, és közérdekű munkára majd elzárásra kötelezhetik őket. Szakemberek szerint a kisvárosokban nem okoz majd nagy változást az új szabály. Békésen üldögél a padon ez a hajléktalan férfi a szekszádi Prométheusz Parkban. Holmiait tartalmazó szatyrokat maga mellé helyezve ette meg reggeliét. Ha még az is bebizonyosodna, hogy ott töltötte az éjszakát, bizony bajba kerülhetne. Hétfőn lépett ugyanis életbe az új szabályozás csomag, amely tiltja azt, hogy valaki az utcán éljen életvitelszerűen. Rendőrök fogják ellenőrizni a közterületeket, akit ott találnak és együttműködik, bevihetik a diszpécser szolgálat által kijelölt legközelebbi hajléktalan szállóra. Szűcs László, a szekszádi hajléktalan szálló vezetője azt mondja, hozzájuk a szabálysértési törvény életbe lépését követően még nem hoztak be rendőrök senkit, és nem is nagyon számít sok hajléktalanra. Szekszád szintjén és az egyébként ilyen 30 ezer fős városok szintjén ez nagy változást nem fog hozni. Szekszád városban nem volt jellemző az, hogy közterületen aludjanak az ügyfelek. Megtalálják azokat a helyeket, lépcsőház vagy egyéb területet, amit nem minősülnek közterületnek, és ott töltik inkább az éjszakájukat. A törvény értelmében, ha egy utcán élő hajléktalan nem működik együtt a rendőrökkel, és a hatóságok felszólítása ellenére sem megy el onnan, szabálysértést követel, közérdekű munkára, majd elzárásra kötelezhető. Ebben szigorodott a törvény, korábban ugyanis csak közérdekű munkát szabhattak ki a hatóságok, és ha ezt nem vállalta a hajléktalan, akkor pénzbírságot kapott. Ha fél év alatt háromszor kapták el, akkor elzárás jött. Szűcs László azt mondja, csak azzal lehet ezt tenni, aki ténylegesen ott él az utcán. Fontos az, hogy a közterületi életvitelszerű tartózkodásnak, ami a szabálysértési törvény módosításában szerepel, minden eleme megvalósuljon. Tehát vissza kell térni arra a helyszínre az alvás szándékával, esetleg ott étkezni, tisztálkodni, esetleg az állattartás is ide tartozhat, hogyha adott esetben a hajléktalan személynek állata van. A szekszárdi hajléktalan szálló 90%-os kihasználtsággal működik jelenleg. A téli, fagyos hónapokra gondolva várják a meleg plédeket, takarókat, kabátokat. Robotok és szabaduló szoba várták az általános iskola végzős diákjait Pakson a helyi Vakbottyán gimnázium tudományos napján, ahol hihetetlen kémiai és fizikai kísérletek is elkápráztatták a tizenéveseket. Az általános iskola végzős tanulóit invitáltam különleges kémia órára és hihetetlen fizikai kísérletekre a Paksi Vakbottyán gimnázium, de kipróbálhatták a 3D nyomtatót is. Kaptunk a Klebelsberg intézettől egy 3D-s nyomtatót arra a célra, hogy Csillagok háborúja, matricákat és emblémákat tudjunk nyomtatni. A gyerekek összeállítottak Csillagok háborújához kapcsolódó robotokat. Az MVM saját fejlesztési ipari robotját hozta ki nekünk, hogy megmutassa a gyerekeknek. A többi teremben pedig napelemes szállítószallagot is találtunk, valamint még elektromosságtani, optikai és fénytani kísérleteket is végeztek a gimisek. Kétféleképpen lehet kimutatni az UV-fénynek a hatását. Az egyik az az, hogy a tonikus üveg kék színűen világít a benne lévő kinin hatására, valamint a gesztenyének a kérge az UV hatására kék fényen világít. A kutatók napja a beiskolázási program része. A pályaválasztás előtt álló fiatalok izgalmas napot töltöttek el a Paksi gimiben. Magyarország a világ negyedik legelhízottabb országa. A 2018-as adatok szerint a Balassa János Kórház újonnan megnyitott egészségfejlesztési irodája a jövőben programjaival és rendelkezésre álló szakembereik bevonásával segít a túlsúly kialakulásának megelőzésében, illetve a kiegyensúlyozott
egészséges életmód kialakításában a hozzájuk fordulóknak. Ebben az irodában a jövőben bárki kérhet életmód és táplálkozási tanácsot, aki megszabadulna a plusz kilóktól, vagy szeretne egészségesebb életmódra váltani, de nem tudja, hol is kezdje. A Balassa János Kórház újonnan megnyitott egészségfejlesztési irodájában a szakemberek a hamarosan induló programokról egyeztetnek éppen. Az elhízás nem csupán esztétikai probléma, mondja Fehér Balázs András dietetikus. Magyarország világon a negyedik legelhízottabb társadalom, és további riasztó adat, hogy ez Európát nézve világ első. Még inkább riasztó tényező, hogy a gyermekkori elhízás az elrugaszkodott mértéket mutat, és a mi feladatunk, mint egészségfejlesztési iroda, hogy már akkor közbelépjünk, az elhízás előtt, a betegség megjelenése előtt közbelépjünk. Csak nem megduplázódott az elhízott gyermekek száma az elmúlt 20 évben hazánkban. Ennek leggyakoribb oka a helytelen korai táplálás, derül ki a Magyar Dietetikusok Országos Szövetsége jelentéséből. A felnőttek naponta legalább 5 órát töltenek ülőhelyzetben, annak ellenére, hogy a mozgásszegény életmód számos krónikus betegség kialakulásához vezet. Ezt már Szívos Árpád, a központi gyógytornász szolgálat vezetője mondja. Hozzáteszi, a nagy súlyfelesleggel küzdőknél valószínűleg járulékos problémák is felléptek már, ezért sem ajánlott mindjárt a nagyon intenzív mozgással kezdeni. Egy laza séta egy héten háromszor már nagyon hasznos tud lenni, illetve a helyes táplálkozásra, hogyha figyel, akkor el is fog indulni a súlye lefelé. És adott súly alatt már el fogunk tudni velük kezdeni olyan mozgásokat is, ami már célzottan fogyasztó jellegű. A túlsúly összefüggésben áll a szív- és érrendszeri betegségek, mint például a magas vérnyomás, a szívinfarktus és a sztrók, a kettes típusú cukorbetegség, számos daganatos betegség és ízületi kórkép kialakulásával, de okozhat alvási apnoét és légzés problémákat, epekövességet és depressziót is. Már napi 100 kilokalória feleslegesen bevitt tápanyag évi 5 kg súlynövekedést jelenthet. Somogy és Baranya megye híreivel megyünk tovább. Megállapodás. A bűncselekmények áldozatait segíti a somogyi kormányhivatal. Élményfürdő és hajléktalanok készülnek a közgyűlésre a Pécsi Városházán. Újraélesztés világnapja, laikusoknak biztosítottak ingyenes képzést. Anyagi támogatásért, kárenyhítésért, mentális segítségért is fordulhatnak a bűncselekmények áldozatai a Somogy megyei kormányhivatal munkatársaihoz. Az intézmény egy megállapodással erősítette meg együttműködését a Somogy megyei rendőrfőkapitánysággal. A cél, hogy a két szervezet hatékonyan és gyorsan tudjon segíteni a bajba jutottakon. 2010 óta folyamatosan csökken a bűncselekmények száma hazánkban, erről beszélt Neszményi Zsolt. A Somogy megyei kormányhivatal kormány megbizottja hozzátette, aki mégis áldozattá válik, annak több területen is segítséget tudnak nyújtani. Mi azért vagyunk, hogy azok a szakterületek, akik nálunk dolgoznak, gyermek- és ifjúságvédelem, gyámügy, pártfogói felügyeletet, áldozatsegítés, a rendőrséggel együttműködve, az ők bűnöldöző, bűnmegelőző tevékenységükkel együttműködve, azt tudatosítsuk az állampolgárokba, ennek a megállapodásnak a megkötésével nem adjuk őket magukra. Az intézmény immár évek óta közösen segít a bajba jutottakon a Somogy megyei rendőrfőkapitánysággal együttműködve. Ezt a közös munkát kedden egy újabb megállapodás aláírásával tették szorosabbá. Anyagi segítségen felül segítünk nekik a napi ügyeket akkor intézni, hiszen ez egy krízishelyzet, hogyha valaki ebbe kerül. Ezen kívül egy azonnali segélyt is tudunk a számukra biztosítani, hogyha ez szükséges, és egy érdekérvényesítés keretében intézzük esetleges biztosítási ügyeket, szociális ügyeket, önkormányzattal történő kapcsolatadást. Az eseményen Molnár Gábor rendőrfőkapitány azt hangsúlyozta, fontos, hogy a rendőrök a kiképzés során megtanulják, hogyan kell az áldozatokkal bánni, hogy kell egy-egy ügyben empátiát sugalni a bűncselekmény áldozata felé. Egy intézkedés kultúraváltás történik az egész rendőrségen. Én azt gondolom, hogy aki az utcán jár, vagy intézkedés alá kerül,
az ezt meg tudja erősíteni, hogy nagyon fontos, hogy megfelelően köszönjünk, megfelelően intézkedjünk, és nyilván ennek az intézkedés kultúra váltásnak része kell, hogy legyen az áldozati jogok érvényesítése és az áldozatsegítés, az empátia az áldozatok felé. A rendőrség nem csak a kormányhivatalokkal ápol jó viszonyt, hanem más civil szervezetekkel is. Egészen kiváló az együttműködésünk a kormányhivatalokkal, de nem csak velük, hanem kiváló az együttműködésünk az egyházakkal, a karitatív szervezetekkel, az önkormányzatokkal, hiszen közös a célunk. Az a célunk, hogy ez egy minél biztonságosabb ország legyen, illetve ha már valaki bűncselekmény áldozata lesz, hiszen sajnos amíg ember van, addig valószínűleg lesz bűncselekmény, akkor viszont az ő áldozati jogai sérüljenek, úgy foglalkozunk vele, hogy megérdemli. Az eseményen elhangzott, már nem csak a megyeszékhelyen működő kormányhivatalhoz fordulhatnak segítségért az áldozatok, hanem a megye 8 járásában található intézmény közül bármelyikkel felvehetik a kapcsolatot. Javában zajlik a csütörtöki közgyűlés előkészítése a Pécsi Városházán. Egymás után üléseznek a bizottságok, hogy a képviselők elé kerülő előterjesztéseket véleményezik előzetesen. Várhatóan vitát kavar majd a hajléktalanokkal kapcsolatos országos szabályozás miatti helyi változtatások bevezetése, bár nem szerepel a közgyűlés előtt, de szóba kerülhet a testületi ülésen újra a pécsi élményfürdő kérdése, hiszen a szakbizottság kedden tárgyalta vízbeszerzés lehetőségeiről. Honnan szerezzen vizet az élménypark működtetéséhez az önkormányzat? Erre a kérdésre is keresték a választ kedden. Újra napirendre került a pécsi akvapark létesítése a Városháza szakbizottságában. Két lehetőség merült fel a városvezetői oldalról. A Bőrgyár területéről egy 28 fokos forrásból és a vízhálózatból 13-15 fokos vízbevezetése. Van ezeknél jobb megoldás az ellenzéki oldal szerint. A Nagykozári 3-as számú utat is vizsgálják meg, hogy bevonható-e a vízellátásba. Annak ugyanis 46 fok a hőmérséklete. Ez egy 21 néhány éve feltárt kút. Igaz, hogy kb. 5 kilométer csővezetéken lehet bejuttatni a megfelelő helyre, de hát például Siklóson is tudjuk, körülbelül ilyen távolságból érkezik a víz. Az 5 kilométeres vezeték a tüskésréti helyszínig lenne elég, ami a legideálisabb Kővári szerint. Ez már a jogi és ügyrendi bizottság ülése. Itt állították össze kedden a csütörtöki közgyűlés napirendjét. A legnagyobb vitát várhatóan a hajléktalanok közterületi eltávolításával kapcsolatos törvény miatti változtatás okozza majd. Szabálysértési eljárás keretében a polgármesteri hivatalnak lesznek itt feladatai, a már a jegyzőnek, illetőleg bevonja a polgármesteri hivatal a közterület felügyeletet is, aki végül is segítségül lesz, hogy ezeket a személyeket becsatornázzák olyan otthonokba és ellátórendszerekbe, hogy ne a közterületen éjszakázzanak, és ez igényli az SMS-ünk módosítását. Az SMS a szervezet és működési szabályzat rövidítése. A jogszabály október 15-i életbe lépésével szabálysértésnek minősül az életvitelszerű közterületi tartózkodás. A települések jegyzői döntenek a bírságolásban. A közterület felügyelők pedig, ha a hajléktalanok igényt tartanak holmiaikra, akkor ezek elszállításában, tárolásában játszanak szerepet. Ezért kell változtatni a helyi szabályozáson. Magyarországon évente több ezer ember hal meg hirtelen szívmegállás következtében utcán, közterületen. Többségük megmenthető lenne, ha valaki perceken belül megkezdené az újraélesztést, és a mentők által évente észlelt mintegy 6000 hirtelen vérkeringés megállás esetében is csak akkor van igazi esély az újraélesztésre, ha a mentő megérkezéséig valaki elkezdi a mellkasnyomásokat. Ezért október 16-án az Országos Mentőszolgálat ingyenes életmentő képzést szervezett a nagyobb mentőállomásain, ahol az újraélesztés gyakorlatát sajátíthatták el az érdeklődők. Mai napnak az a fontosság, az a jelentőség, hogy ma van az újraélesztés világnapja. Ebből az alkalomból a mentőállomáson lehetőséget biztosítunk a laikusok számára, hogy bejöhessenek újraélesztést gyakorolni, hiszen egy utcán, közterületen történt hirtelen szívhalál esetén, hogyha egy laikus megfelelőképpen tud beavatkozni a mentőautó kiérkezéséig, ez nagyban hozzájárulhat a sikeres újraélesztés, a sikeres reanimációnak a kimeneteléhez. Végül nézzük, miről szólt a híradó. Foglalkoztatás kiemelkedő helyen szerepel Tolna megye.
szociális tűzifa. Tolna megyében 78 kis településnek jut a 120 milliós támogatásból. Korai sötétedés, érdemes jobban vigyázni a betörőkkel. Új szabály, nem élhetnek közterületen a hajléktalanok. Csütörtökön többnyire erősen felhős időben lesz részünk, csapadékra mégsem kell számítanunk, kellemesen alakul a hőmérséklet, gyenge marad a légmozgás. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel, legközelebb csütörtökön este jelentkezünk, műsorainkat visszanézhetik megújult tolnatáj.eu oldalunkon, vagy keressenek minket a Facebookon, ahova képet, videót is küldhetnek, és ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Viszontlátásra!